dual, kopasság, vágom én. Az első négy órában jelezni fogod, utána rájössz, hogy ez egy szenvedés. Jó, nyomjuk a beginnert, szerintem az menni fog. Még 2B turbót is jelzett. A kúr, ebben de közkedvelt ez a név. Váltani kell, leszek C a jövő héttől. C turbó lesz a jövő héttől. Lány leszek. Én csaj vagyok, mát. Az jó, akkor így nem buzi, ha nézlek, igaz? Na és itt ezekkel szarokkal össze vagyunk kötve, és máshogy nem is tudok. Igen. Aha, és így tudlak húzni. Ha lezuhanok, akkor nem tudom már melyik gombbal azt az elbetűvel, fel is tudsz húzni. Tudlak én is szivatni, hogyha mondjuk ugrasz, akkor mondjuk ellentartok, meg hasonlók, de nyilván nem foglak ilyenekkel izélni, csesztetni. És az a lényeg, hogy minél magasabbra kell fölmenni. Nem bonyolult igazából a játékmechanika. Ez fogd fel úgy, mint egy köldögzsinort. Adom. Úgyhogy... Adom. Kopasz, csecsemők vagyunk. Végigjátsszuk. Hát ezt nem lehet. Ezt tudod, milyen rohadt magas? Gyere itt a láncon. Jó. Ez az szép ott. Beszél hozzám az ördög. Na figyelj, erre ne lépj rá, mert ez meg instant zárja az ajtót. Igen. Úgyhogy az így lelök, meg megszúr, meg minden, amit csak el lehet képzelni. Júj. Pini-mini. Ez amúgy easy. Aha, igen. Ezt mi is mondtuk annó. Nem itt mászni is lehet? Nyugodtan. Úristen. Júj! Oh, megmentette. Ne! Igen, fel faszokok, hogy ráállsz. Várja, 3-2, egy úszi fül. Azt a kurva. Oké. Okay. Balra tető. Nagyon jó. Majd ugrálni kell a csonthegyeken. Eléggé kis furimuri. Az eneba.com egy játékokkal foglalkozó piactér, és több mint 20 000 termékkel rendelkeznek, hogy a játékosok igényeit teljesíteni tudják. Az eneba.com a piacon a legjobb ajánlatot hozza el bármely játék esetében. Úristen! Tökéletes Trustpilot értékelés! Tehát a játékélményed és a vásárlás is akadálymentes. Ez is megbízhatóak. Hogyha valami nem működik, akkor kapni fogsz egy újat, ebben biztos lehetsz. Hé, nem jó a kulcsom? Már is segítenek! Haló, nem jó a kulcsom? Ó, itt egy új neked! Az eneba.com-on nagyon könnyen tudtok vásárolni, gyorsan és olcsón, szóval ajánlom nektek, a leírásban található linkeken eléritek az oldalt. Júj! Júj! Ne, pass! Nem áll! Nem baj, megszokós lesz majd, nem baj. Tesó! Tanulsz a hibából. Mondták, hogy TF2-re is jöttél volna amúgy. Angolul. Good morning everyone! Az csak félig németül nyomom. Na gyere. I'm a f***ing monster in this game! Amúgy erre jobbra is lehet menni. Menjünk már. Júj! Így üvöltenék, hogy a háttérben valaki. Azt nem hallottam én most sajnos. Nem. Hát, szóval én rakáztam. Júj, tesó, belerántottál! Yeah, megvan! Persze én, hagyjam már hülyeséggel! Újra. Ne ráncsál már vissza! Én! Jöjjre csak ide, baze! Úgy random, azért, hogy kiakadjak, elfordulsz most jobbra. De amúgy nem, hát miért csinálnék? Lóasz, már ide tudom, hogy ezt fogod csinálni. Nem, de most, hogyha mondod és elrögöm magam, akkor véletlen lesz vágod. Júj, megvan. Amúgy itt nem tudunk skippelni jobbra amúgy, csak nézd. Nem. Dehogy nem. Nem, úgy. Aha. Lehet. Na. Rohadtul figyellek, úgyhogy ha beleállsz, csikító görcsöt kapok. Azaz. Hey! Megvagy, várjunk egyet. Patogjunk még picit. Húlyos. Nem tudom neked, amúgy megvoltak ezek a korszakok? Ezek így a gyerekkorban, amikor izévisztén összeültetek egy csomóan, és akkor nem tudtok valami kisságot. Aha, Xbox 360, PS2 hasonló. Azt például tök sajnálom, hogy kihalt ezzel az online dolgokkal amúgy. Van ugye, hogy Nintendo izém, DSM, meg 3DSM, meg ilyenek, és azokat újra lehet éleszteni az online-t rajta, azt, amit megölt a Nintendo, tehát lehet multiplayerezni ugyanúgy. PC, meg Steam, meg mindenkinek van gép, aztán inkább otthonra nyomja. Igen. Bazeg, innen hol? Hát ez egy... figyelj, oda jobb oldalra leugrunk abba a kereszteződésbe? De soha, ez a kettő, ami konkrétan legközelebb van, elbetűnek a vége. Igen. Na oda. Igen. Jó, figyelj. Akkor 3. Nem lesz jó. Nem lesz jó. Az a baj, elbaszod. Menjen. 3, 2, 1. Jó, hogy te oda néztél. Hát én nyomunk ilyen Tarzan Jumanjit, hogy valami hasonló? Hát nem jó. Tudom, fi, te megpróbálod, én meg nyomom az elbetűt és visszahúzlak, az nem működik? Hát azért ez nem egy Spider-Web-es történet. Jó, akkor nyomjuk egyszer, aztán vagy sikerül, vagy nem. Szerintem ne húznak vele, mint a szar! 3, 2, 1. Nyomkod a space. Azaz, az nagyon jó. Jó, megvagyunk. Ez izgalmas. A lófaszt. Innen csak nehezebb lesz, csak mondom. R-betűvel van visszaszámlálás. De tényleg, baszd, nyomd meg az R-t! De tényleg amúgy. Gyere. Azaz. Benne volt a fejem a seggedbe, bro. Hát figyelj, örülj neki, most fülöttem, azt még azt is megmostam. Na gyere. Ilyen kiváltságos dolog. Jaj! Igen, nem beszélek. Ha rage elősebb típusú az ember, akkor kb. Be kell tankolni amúgy egy ilyen nagy klaviatúrából, meg hasonlókból, hogy... Ugorjunk így a közepére, nem? Innen egyenesen. Jó, oké, hát akkor oda? Jó.
És megint full, full. Figyelj, itt van a Obi-Wan. Lézer Jani. Júj! Azt a kurva. Jó, most akkor oda kell menni a helikopterhez. Jaj! Le ne essünk! Hallod? Várjál, vissza, vissza, trambulin. Meg vagyunk. Vissza tudsz úszni. Gyere, gyere, húzlak. Gyere, gyere. Azt a kurva gec. Tartani kell a spé... Ja? Így jó. Ne! Engedd el magad! Viszlek! Jó lesz. És aki beül először, az fogja vezetni, úgyhogy hajrá. Jézusom, mi ez a fizika? Júj, jó, jó, oké, szerintem várjunk. Jó, ez tényleg nagyon rossz irányítani. Egyenesen jó csak. Élek rendesen. Ne! Ne! Hú! Ja, hogy itt véges az autónak. Hello everyone, my name is B-Turbo. I think I will be lame, but I hope not. De hát itt most amúgy nem lame az öreg. Azt kell mondjam, profi gamer. Ez még nem annyira szopatós. Ja, nem, hát Super Mario-ban már nagyon sok ilyet csináltam. Júj, el is húztam. Gyere, gyere, húzlak. Ez másik oldalról sima. Ne! Bazzag, minden, minden. Ne, innen, innen lehet. De amúgy nézd, így is lehet. Ja? Jaj, jaj, balra, balra. Jaj. És innen megint mehetünk föl. Nagyon jó. Király. Négy checkpoint van, valaki azt írta. Hopp, már tovább is mentem. Na, menjünk. Na, gyere. Ne! Lenes! Bazzeg, na, várj, szerintem nyomjuk ezt a tájvonós dolgot, nézd. Jó, oké. Én már másodikra mentem. Szinkronban vagyunk. Ezek a kopasz energiák. Leveszem a szövegem, teljesen úgy nézünk ki amúgy, azt írták. Hát azért azt azért ebben a verzióban nem mondanám. Hát ugyanaz a skinünk. És ez most mi a szar? Ja, a lépcső! És ez gondolom el fog tűnni mert... innen. Igen. Azaz, meg lesz. Júj, júj! Júj, már... Meg vagyok! Oh, pont jó. Gyere. Fingom sincs. Itt le kell nyomni aztán négy darab ilyen talpat. Aha. Menjünk előre jobbra. Oké. Okay. Oda föl, itt meg föl kéne. Hogy, hogy ezt is meg lehet. Aha, nice. És ott van a másik. Kinyílik a kapu mögöttünk. Gyere. Nagyon jó. Hey. Ez easy. Hey. Hopp, meg leszel. Ez, az ez, igen. Ez így. Meg ez fog így. Nyomni. Hú. Ez így. Nehogy is. Az igen. Engem nem nyomogatnak. Várjunk szerintem. Óvatosan. Mondjuk te már le tudsz amúgy ugrani. Jó, oké. Okay. Fú, bazzik, beszartam. Rendesen beszartam embert. Ne szállt, gecs! Ne szopas! Megvan, megvan. Ne! Lesó, ez, ez anyám, pont itt tartott, ez egy felezés volt. Itt tartottunk konkrétan, miről beszélsz? Ne! Teljesen jó. Itt voltunk az előbb, bro. Ez eddig legjobb két okos stream, amit láttam. Jú! Ez amúgy még ez menthető. Nem? De hova patogsz? Nem tudom, tesó! Bassza meg! Full easy. Júj! Ne! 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 A büdös ne! Picsába, geci! Ne szopas! Bazd meg! Elkaptad! Ne! Most azért fingan egyet a karakterem. Amúgy tudtad, hogy Herbi megint abba hagyta a videózást. Már ment ki az új, szóval igazából egy napig tartott. Figyelj, megint. Annyira lételemem már az, hogy napi szinten mutogatja a saját fejét, igazából főképp magának, aztán hogy nem nagyon lehet így mit kezdeni ezzel. Én például gyűlölöm magamat visszahallgatni, meg visszanézni. Ez várjál. Jú, bazd meg! Nem. Ez mi a fütyköm volt, bazd meg? Ott vagy, várjunk! Rábasztunk, gec. Most kezdjük előről, bassza. Nem tragédia, hát most csak fél órát basztunk el, nyugi. És ki akarja játszani többször? Ez mi volt? Hé, nem á! Ez mi volt? Jó. Szétcsúszott az egész. Megolvadt a köldögzsinó. Portál 2-ben meg van. Júj, geci! Na, ne, ezt nem hiszem. Mehet újra, nem baj. Az a minnyire állok erre a gyertyára itt, nem á. Jó, de az a baj, hogy ezek még nem voltak nagy távok, tehát ez még nem, nem ez, baj. Ez még nem baj. Már az előző 500 méter kicsit fölbaszott, úgyhogy ez már nem fogja az inger küszöbömet elérni. Magamba húzlak, az jó. Az igen. Gyere! Na. Most jó lesz, gyere, most jó lesz. Ne. Megvan, megvan. Megvan. Gyere rá a buborékra. Chain Together, a srác neve. Mit gondolsz erről a kijelentésről? Micsoda? Semmit eső. Osztodnak a kopaszok, úgy van. Lehet minket szídni azért, mert nincsen éppen haj a fejünkön annyi, mint nektek, de ez nem szépség volt, ez egy gyönyörű pontunk. Ez real. Komó ember azt hiszi, hogy az, hogyha valaki kopaszozik, vagy bármi egyéb, akkor az egyelő egy ilyen szitokkal, vagy bármi egyéb, mint hogyha engem zavarna, hogy nincsen hajam. Hogy zavarna, akkor hordatná a parvokát, tesó. Férfi is hordhat már női melleget, bazd meg műtét tehát. Meg is csináltam. Az biztos. Tényleg? Persze! Te mindig csak a drámákat láttad. Vigyázz! Parókát meg ki voltam sminkelve, egy nagyon jó csaj vagyok ám. Na gyere, föl tudok húzni. Yes! Ez hogy? Opa! Ez miért nem maradtunk ott? Ne! Középen van egy gomb, ami visszatépész a legmagasabb helyre, ahol voltatok a checkpoint gombtól balra. Kajak! Skribam darab! Az. Mi a véleményed a Skividi Toiletről amúgy? Gyere, hogy valahogy nem értettem ennek a lényegét. Ezt szerintem senki nem érti amúgy. Ez egy szerintem egy életérzés amúgy, nem tudom én ezt megmondani neked.
Látom, hopp, azt a kurva! Escape, high guess! Na most először vagyunk itt. Tehát tudunk ugrani? Amúgy szerintem igen, figyelj, figyelj. Annyi. Ez az. Innen nem tudunk tovább, úgyhogy vissza. Aha. Megvan. Húzzá, húzzá! Aha, nem tartja meg a fa ezt a szart. De jó helyen vagyunk. Fél, megfújlani nem lehet addig jó, nem itt a lyukba? Nézd, erre, aha, nekem ez egy lehet, igen, és az a lényeg, hogy itt lesz egy olyan, hogy a szélére kell kimenni, mert különben le fog minket csodorni a víz. Ja, a lyukon le fog minket vinni a minden. Júj, már értem. Na. Na, első checkpoint. Easy. Lehet kugolni? Ja, menjél balra, dőj le. Ja, hogy, ó. Igen. Bazd meg. Mi a ne, fa? Ne. Nem akartam. Ne. Menj vissza jobbra! De miért csinálja ezt? Jó, mindegy, leugrunk, jó az. Megedve. Igen, meg vagyunk. Alig várom, hogy lezuhany. Ja, jaj, ja! Tess! Te amúgy hiszel az ilyenekbe? Milyenekbe? Hogy van így pokol, meg hasonlók? Pedig tök jó lenne járni szektába, nem? Kézrátétele ördögűzést csináltak az ismerősödön? Mi 2015-ben beszéltünk egy ilyen ördögűző fickóval Skype-on. Ő mondta, hogy ő nála megjelent a Jézus Krisztus egyszer. Ben volt a kis bakterházba egyedül, basszeg, azt nem tudom, hogy csináltuk, de megvan. Tehát megjelent az UFO. UFO jelent meg neki, de ő azt mondta, hogy UFO. Jézus amúgy. Aha, azt mondta, hogy UFO, de szerintem Jézus volt. Fogtatok valamit a piája. Na ne szopassá! Mi vagy, hogy kajak nem megjelent az Isten valakinél? És nem hiszünk neki, mert magam milyen hülye, muglik vagyunk, vágom én. Hiszel az UFO-ba? UFO-ba? Persze, hát arra azért több esély van szerintem, mint egy nagy fickóra. Ez biztos. Hogy néznek ki, aki szürkék, vagy valami alien formájú valami? Szerintem az benne van, hogy mondjuk gáz formájúak valamilyen bolygón. Nem, oda gyere szembe az izét cseréptetőre. Terépcsecső, ahogy a gyurcsaj mondta. Hip-hip! UFO-k szoktak vajon a földön járni? Na ez már egy érdekesebb kérdés amúgy. Hát mondjuk amennyire furcsa egy-két ember az aluljáróba. Legkirályabb NPC encounter-öket lehet megszerezni Budapesten. De miért fele. Oda? Mi? De, elkaptam, tesó! Azt hogy a faszba? Nem tudom, megvan. Mehet. Végigugráljuk. Ne! Kurva élet! Nem baj, már nagy a faszunk, már tudunk izélni, csalni. Észszerűen és logikusan gondolkodunk, arra a következtetésre lehet jutni, hogy létezik felsőbb hatalom, mint például Isten. És melyik logikus gondolatod volt az, ami erre vezetett? Mert beszélgetni lehet róla, attól még, hogy én nem hiszek benne, meg ő meg igen. És pont ebből lesz a diskurzus, meg pont ezért tudjuk megérteni egymást, mint emberek. Ja, ez egy kólát, itt egy automata. Csak kólázunk egyet. Azt a rohadt, ezek nagyon mennek. Új, bazd, ez kurva gyors. Hát a gomba sem semmiből lesz, az igaz. Persze, de hát miért, honnan tudod, hogy a bolygó semmiből lett? Honnan tudod, hogy nem volt valami, amiből lett? Vagy valami igen. Miatt? Érted? Tehát... Csak ez jó volt alsorlat amúgy, csak sokkal nagyobb, ugye, amiről beszélünk. Az univerzumok. Halálunk után kiderül, vagy nem? Na, amúgy igen, nagyjából ennyi. Hát jó, nem úgy nagy ezért feketesség van, aztán reszett úgy, hogy nem emlékszel semmire. Amúgy szerintem is amúgy valami ilyesmi lett, addig, amíg a lelked nem. Vagy elhiszed, vagy nem. Ez nem másról szól. Az Isten egy piaci rés volt akkor. Hát de most ez szarul hangzik, de tényleg. Ami a mai napig. Na hát már megint élők hátul. Egy szimulációban élünk amúgy. Láttam Jézus kickflipezni. Amúgy tényleg a Tony Hawk-ba én is. Akkor él. Meg Pókembert is, akkor az is létezik tényleg. Hát miért az nem létezik, tesó, nem mondd már. Hát a Tom Holland. Tom Holland. Én úgy tudom. Á, de az csak egy színész eljátsza a valódi Pókembert. Ez a fa, ez mondjuk kapható. Geci, ezt nem hiszem el amúgy. Ma élő embik közül senki nem látta ezeket a dolgokat, érted? Hát igen, de vágod, hogy Hitlerről vannak fényképek, bro? Tehát most ezt ne, hagyjuk már. Nehogy már ezzel próbálj megérvelni, bro. Nem, nem egyből ugorjunk át itt majd. Igen. Vagy nem úgy vagyunk. Basz! De ezen mindig lefúszunk. Az, amúgy... Megvan! Ez az! Uram, másszál föl. Ki az a Trianon és miért halt meg? Melyik fájom van Trianon vagy Jézus halála? Amúgy azt írták, kettő Hitler is van jelenleg, és most együtt játszanak én. Azt nézzük, fia, hogy ha azt valakinek amúgy Hörbi az Isten, és amit ő mond, az szent. Tehát lehet, hogy igaza volt. Ez true. És már rád is mondta, hogy Hitler, meg rám is. Így van. Bár rám 14-be szóval az már elévült, de még mindig kopasz vagy. Urbi hajjal, mit menne? Nagyon menne. Mikor volt utoljára hajad amúgy, bátyja? 14 éves koromban. Tű, és eldöntötted, hogy kopasz lesz egy csá? Aha. Azt kurva. Hála az ének van hozzá fejformám. 24 éves korom óta megkopaszodom, úgyhogy... Aha, ez volt a második, amit kérdezem, de én már hamarabb elkezdtem kopaszodni, ilyen szerintem már ilyen 19 éves koromban. Hát lehet, hogy én is előbb, de úgy 24 évesen tűnt fel. Aha. Hát mondjuk, hogy alapból mindig borot váltod, akkor nyilván nem tűnik fel olyan hamar. Nem, sosem. Csak nullással leküldöm azt, hello. Ja. Júj. Mehetünk, megjön. Full. Dupla végetsz. Milyen rendszeressége nyírod amúgy? Hát most már jó idén nem volt baszki, hogyha ránézel az utcamra, akkor még meg is mutatom neked, hogy milyen nagy lobonc hajam van jelenleg. Azt nézd, mekkora loboncom van. Lesem. Amúgy tényleg.
Hát te nem látszik a kopaszodás miatt, bazeg. Én nekem is hasonló. Nekem nagy hajhiányom van már. Hát nekem is amúgy ahhoz képest, hogy fiatal vagyok. Hát te is amúgy. Várj, ezt pörgetni kell szerintem. Hogy nem tudom. Ha várj, ez kinyitódik, és akkor most tudunk menni. Na ez meg repít, gondolom. Na ez fix jó lesz, pacek. Szerintem ezekkel kell valamit paszakodni. Nem, itt a levegő... Ha elindul a levegő, mondom. Mágnes fölcsapódik oda föntre. Én foglak és húzlak és minden. Én is. Engedje. Azaz. És közben megy ez a homártas üzene a háttérbe. Amúgy ez sokkal jobban tetszik, mint a pokol, csak mondom. Amúgy... Ó! Mi a... Ajó anyád! Kellemes. Bara. Tesó! Nem baj, így csalással könnyebb. Ez időre van? Idő. Na, hát jó idő. Hello. Jó. Jó, én megjegyeztem, ott át tudunk futni, vágod? Jó. Ott középen simán át fogunk. Nem, egyenesen átugrunk, tesó, meg lesz. 3, 2, 1, bum. Oh, nem, itt egyenes szerintem már. Ne! Ne! A végét elkurtuk. Sima szenics, vagy meleg szenics a jobb? És amelyik a rosszabb, az miért a rosszabb? Van egy srác, aki amúgy szerintem 3 éve kérdezi tőlem, hogy a meleg szendvics vagy a sima szendvics a jobb. Jó, megvan, itt egy picit így balra. És elmehetek most egyenesen, és megvan. Jó, mondjuk a meleg szendvics jó tudsz. Ja, hogy úgy? Ja, ez jó pofa. Mondjuk a fizikája szánalmasan rossz. Hallod? Megoldom. Egyedül megoldom, baszeg. Figyeld át, menjünk. 180 fokokba fordulgatok, ezt meg lesz. Meg vagyunk, nem? Király. Aha. Fúdos. Én simán szeretem a szendvicset. Nem baj. Ne, jó, inkább gyere a fix talajra! Ne, jaj, az az! Bakker, nekünk kell beállítani pályát, hogy hogyan legyen, hogy tudjunk menni. Ja. Itt is mehetünk egyből jobbra. Olyan jól összeraktuk, hogy csak na. Csak itt is vannak ilyen tüskés gecik. Ez megért egy szabot, hogy megtudtad, hogy melyiket preferálja B turbo? Na látod? Tesó! Na de jó. Itt áll! Nem figyeltél. Utána igen. Új, megint elkúrtam, geci, miért mentem? Nagy skippek. Hoppá, ez skibidibib. Skibidi, az volt, Gertlen, gyere. Gyere, ugribugrizunk át. Ugribugri, hopp. Anyám. Na és itt ugrunk. 3, 2, Nyuszi Bugyi, 1. Ó, ez visz. Ja. Bazeg. A kommunikáció hiánya, bakker. Fel tudsz húzni, mielőtt felmászol? Mert engem levert, mint a szar. Tessék fel. Az kurva jó. Júj. Jó, bazd meg. Köszönöm, hogy felhúztál. Amúgy kajak föl tudok húzni. Futunk rajta, mint a vaj. Azaz. Egy éve volt már? Nem, ez 6 hónapos, itt van. Úristen, geci. Várj, itt még picit, itt még kicsit pufibb voltál, nem? Nem tudom, szerintem ugyanolyan dalt mert... vagyok, mint most. Nem tudom, de csináltál magadnak ott a dekoltázs jelleget, vagy az mi az anyám? Az egy műmel, vágod, azt én azt 30 ezer forintért vettem. Nagyon durva. Geci, hogy nézel ki, bazd? Nagyon cute amúgy. Jó, mondjuk azért hozzá kell mondanom, hogy amúgy no offense, bottal se nyúlnék hozzád. Miért? Gugu azt mondta, hogy szebb lány vagyok, mint férfi. Jobb nő vagy, mint férfi, csak mondom. Szóval. Nem tudom belekötni, pedig kemény. Azért ez kemény. Hát ezt én nem vállaltam volna be. Nunis kép nem kell magadról, ami... Na. De csöcsös képet. Ez a real. Na, csak Facebookon küldöm. Nem mutatom meg, de... Így néz ki ez az utca, amit felhúztam. Ja. Ez van a ruha alatt. Yes. Én köszönöm szépen a meghívást, meg a hasonlókat, meg a kis jöttél. Kiégést, meg a beszélgetést. Meg szép sziasztok. Estét, ciao. Szia Manin, ha elfogyott a manit, csak szóljádon ételek százat, majd amit lesz, majd elszórjád, de ami. A lényeg, hogy a mai streambe kerüljek be kicsit hamis, te vagy a legjobb az egész kerületbe.